Szevasztok, szép jó napot! Mindenkit nagyon sok szeretettel üdvözlünk Szoki konyhájába, drága feleségemmel, Szilvikével együtt. Csodálatos hétvégét ismételtem mindenkinek, és nagyon boldog Márton napot, hiszen holnap sütitek a libát. Megmutatok nektek egy nagyon-nagyon egyszerű receptet. Ha gondoljátok, próbáljátok ki. Egy picit olyan szinten különleges, hogy készítek mellé, most nem épp egy vörös káposztát, azt meg tudjátok nézni, be fogom linkelni, hiszen van a libás receptünk már fönn, hanem egy almás savanyú káposztát készítek köretként mellé, természetesen egy kis hagymás-tört burgonyával társítva, és így áll össze ez a komplett finom recept. Mutatok nektek mindent részletesen. Láthatok krumplit, de jól néznek ki, ezt nézzétek meg. Két apró pici kis csokor petrezselymet, vörös hagymát, fokhagymát, almát, savanyú káposztát, babérlevelet, 6 szem szegfűborsot, egy kevés libazsírt, mézet, cukrot, sót, színesborsot, és magát a 4 darab libacombot. Gyönyörűségesek. Itt akár a csirkénél, libánál, kacsánál, pulykánál, szoktam volt említeni nektek, mindenféleképpen a legfontosabb dolog a makulátlan előkészítés, mindenféle toll, maradványot, pihét el kell távolítani. Na most ehhez ajánlok egy szálkacsipeszt, gyönyörű szépen ki lehet szedni vele, és éppen utána át kell perzselni. Vannak ilyen nagyon-nagyon pici kis pihék, illusztrálom, sőt egy picit ott is hagytam. Megfogjátok egy picit messzebbről, az egész libacombot át lehet perzselni. Miután megvagytok vele, jéghideg víz alá viszitek, egy picit kézzel átdörzsölitek, kezi csókolom, viszont váltáska, elő van készítve a combocska. Na, el is kezdem a receptet, és tökéletesen, precízen, végigvezetve megmutatom nektek. A maga egyszerűségében egy fantasztikus sült libacombot fogtok kapni, egy nagyon-nagyon kellemes káposztával és hagymás-tört burgonyával. Első lépésként, és látjátok a libacombokat, belehelyeztem egy nagyobb tepsibe, és azért hangsúlyozom, hogy nagyobb tepsi legyen, hogy még a hagymát majd körbe oda tudjam illeszteni, vagy éppen a libacombok alá be tudjam tolni. Tehát ki fogom tölteni hagymával, fokhagymával az egész részt. Első körbe jöhet az ízesítés, ami annyit takar, alaposan meg fogom sózni mindegyik libacombot, és természetesen ezt a túloldalt is meg fogom tenni. Na, só után meg természetesen, mint említettem, jöhet a bors. Adok neki rendesen, nagyon-nagyon szeretjük, és jól áll a libának, akár mint a kacsának is. Ez a folyamat a túloldalt is ugyanez lesz. Fordítom őket, jöhet a só és a bors. Szépségesek, nézzétek meg. Nagyon-nagyon csinosak. Következő lépésben jöhet a vöröshagymák földarabolása, és azért említem, hogy csak a vöröshagymáké, hiszen a fokhagymákat, fokhagymagerezdeket így, ahogy van, approximatíve teszem a tepsibe. Vöröshagymáról annyit, és tudjátok, szoktam volt mondani, hagymás-tört burgonyába, főleg ha tepsibe fogom megsütni, ilyen igen nagy darabokra vágom össze, tehát nem kell finomkodni, lényegében így kerül a tepsibe, és majd a tepsiből kerül a jóféle kis krumplihoz hozzá, és úgy lesz már összekeverve, tehát nem külön sütöm le a hagymát, ez a lényeg. Nyugodtan nagyobb darabokba, ahogy mutatom, össze lehet vágni. Ennyi az egész. Fokhagyma egészbe kerül a zsíradékba. Pontosabban a zsíradékkal együtt a tepsibe. Bekapcsoltam a sütőt, 175 fokra elkezdtem fölfűteni, és lényegében látjátok, össze vagyunk készülve, csak a vöröshagymát kellett fölvágnom. Hoztam magammal, ez kb. Egy olyan 2 deciliter víz, 200 ml, aláöntöm, beleöntöm a tepsibe, és megfogom a hagymákat, szépen el fogom rendezni, és lehetőleg úgy, hogy takarásban ne legyen, tehát a libacombokra nem teszek, inkább egy nagyon-nagyon pici alá kerüljön. És úgy szintén a fokhagymákkal is így fogok eljárni. Megemelem, egy nagyon picit aláteszem, kezit csókolom, ennyi az egész, ide az oldalába jöhet egy nagyon kevés. Tökéletes, beletúrjuk ide is, minden hagyma számít, hagymát hagymával tudjátok, nagyon-nagyon szeretjük.
és természetesen jó fog állni a hagymás tört burgonyába. Jöhetnek a fokhagymák, elrendezem, szétküldöm őket, és lényegében ebbe az epizódba jöhet a libazsír, meg fogom öntözni a libákat, libacombokat, és természetesen teszek a hagymára is. Így gyönyörű szépen elrendezem, hozok egy fóliát, letakarva teszem a sütőbe. Eszméletlen jól néz ki. Már így kezdésképpen picit el lehet simogatni a libacombokon, lehet egy kis masszírozást adni, és lényegében hozom a fóliát, megtörlöm a kezem, és pakolom a sütőbe. Felfűtött a sütő, mehetnek a libacombok a sütőbe 175 Celsius fokon, alsó-felső sütési módozattal, körülbelül 120 percet fogom hőkezelni. Ez a hőkezelés annyit takar, hogy párolni fogom. Na most itt a fóliával kapcsolatban, látjátok, letéptem egy nagy darabot. Az a lényeg, hogy alaposan minden oldalát zárjátok be, tehát konkrétan a gőz maradjon benne. Ez nagyon-nagyon fontos. És ilyen szinten vajpuhák lesznek a libacombok. Na, itt is egy kicsit még rádolgozok, nyitom a sütőt, teszem be, és természetesen van egy kis dolgunk, elkészítjük ezt a nagyon-nagyon finom káposztát, és természetesen a maga idejébe elindítjuk a krumplit is. Jöhet az almáknak a feldolgozása, semmi extrázis nincsen benne, egyszerűen félbevágom, és a szokott módon egy karalábé vájóval megkönnyítem, kiszedem a magházát, vízbe dobom, és hamarosan le fogom reszelni. Ennyire egyszerű az egész. Nagy lukú reszelővel letolom az almát, mint látjátok, teljesen tökéletes, és ennél a receptnél nyugodtan rajta maradhat a héja, héjában van a vitamin, elbírja a recept, nagyon jól fog kinézni, és fantasztikus ízek lesznek. Készült az almás káposzta, és mint látjátok, fölhevítettem egy edényt, pontosabban azt még nem látjátok, de elkezdtem fölhevíteni, és beleszóltam ezt a kevés cukrot, mint említettem, volt nektek kulőrt, égetett cukrot fogok készíteni. Nem kell túl erősen, nem kell túl sötétre készülnie, nem kell, hogy megégessétek, nagyon fontos, akkor kesernyés lenne az ízhatás. Éppen csak karamell színűre megolvasztom a cukrot, és abban a pillanatban hozzá fogom adni az almát. Ez nagyon gyorsan meg fog történni. Egy kicsit teszek is rá, megolvasszuk a cukrot, mutatom nektek a továbbiakat. És látjátok, itt ez már el is kezdődött. Figyeljetek oda rá nagyon, nehogy megégjen, akkor tényleg egy keserű ízvilágot kaptok. Akár csak mozgathatjátok is az edényt, nem fontos, hogy beleérjen a fakanál, hiszen akkor rásül a cukor. Meg vagyok az égetett cukorral, és látjátok a fakanalat, nem nyúltam bele, éppen pár mozdulattal, néha megmozgattam az edényt, ez teljesen tökéletes. Na, hadd szóljon, jöjjön az alma, a saját kis levével együtt, nyugodtan bele lehet pakolni. Kicsit rámolok, és ilyenkor már működhet a fakanál, lényegében elkezdem lepárolni az almát, hozok egy pici kanalat magamba, és ebbe a pillanatban hozzá is lehet pakolni a mézet. Körülbelül párolom az almát egy jó 8-10 percig a mézzel együtt, és természetesen utána hozzáadom a káposztát. Ezt egy pici vízzel ki lehet öblíteni. Teszem rá a fedőt, elindítjuk a folyamatot. És természetesen ez a cukor föl fog olvadni. Megtörtént az almák előpárolása, eltelt ez a pár perc. Ebbe a helyzetbe hozom a savanyú káposztát, 3 darab babérlevéllel, a szegfűborsokkal, csak hogy lássátok, azért dobálom külön bele, és jöhet maga a káposzta. Na most jön körülbelül egy olyan 60 perces hőkezelés, vajpuhára vissza fogom párolni az egészet,
Lényegében ehhez sót nem teszek, sós a káposzta, és tudjátok, ezeket a nagyon kellemes, édeskés ízeket ütköztetjük a savanyú ízzel. Mindig egy picit utána kell tölteni, pontosabban vizet hozzá kell adni, hát figyeljetek oda rá. Visszapároljuk épp egy nagyon picit, majd oda is pirítok neki, azt is megmutatom, és akkor abban a helyzetben, amikor lepirítottam egy nagyon picit, akkor mindig egy kevés vízzel föl fogom önteni, kb. Ez a 60-70 perc. Jöhet vissza rá a fedő, hadd szóljon. Betekinthetünk a káposztába, ugye most jön az első felöntés, elkezdett visszapirulni, mint látjátok és halljátok, és arról nem is beszélve, hogy nagyon-nagyon szép színek kezdtek kialakulni, ugye magától az almától, a kulőrtől, és természetesen attól, hogy pirul a káposzta. Egyébként nyugodtan ezt a folyamatot, ezt a főzési folyamatot akár lehet félfedővel is végezni, hogy minél hamarabb távozzon el a nedvesség, és annál könnyebben pirul ez az egész. Na, tehát halljátok, látjátok, amikor egy picit odapirult és érzitek, látjátok ezt az esetet, akkor már egy nagyon-nagyon pici vízzel mindig meg lehet támogatni, de természetesen ne levesként öntsétek föl. Ez azt jelenti, hogy körülbelül, mutatom nektek, egy ilyen fél deci, majd 1 deciliter vizet teszek rá, ennyi, összekeverem, visszateszem fél fedőre, és lényegében tovább párolom. Oda kell figyelni, nehogy megégjen. Ez a félfedő, erre gondoltam, egy pici nyílást hagyjatok. Menet közben össze tudjuk vágni a petrezselymet is, van egy kis időnk. A libacom készül, láttátok, az előbb még a burgonyát is föltettem. Egyébként a burgonyára egy mondatba kitérve, nyugodtan előre meg lehet főzni, át lehet törni. A kellő időben úgyis hozzákerül a hagyma, a zsíros hagymakeverék, és akkor abban a helyzetben még én mindig át szoktam pirítani, ez nagyon fontos. Na, petrezselyemre visszatérve, egyszerűen megfogom a szokásos módon, és gorombára összevágom, nyilván akár gorombára, finomra, teljesen mindegy, össze lehet aprítani. Nagyon nagy része belekerül a hagymás tört burgonyába. Hú, de jó illata van. Na, párszor átmegyek rajta, ennyi az egész. Jelentem, elkészült ez a fantasztikus káposzta, amit azonnal meg is mutatok nektek. Színvilágban fantasztikus, úgy az illata és az íze is, de azért itt a végén kóstolok egyet, nyilvánvaló. Hozok egy pici villát magammal, és ahogy szoktam volt mondani, csak is csukott szemmel tegyétek meg. Káprázatos. Na, mutatom nektek a krumplit, az is megfőtt. Lezárom a tűzhelyet úgy, ahogy van. A káposztára visszateszem a fedőt, pihentetjük egy kicsit, és lényegében tálalás előtt át fogom egy nagyon-nagyon picit pirítani, és még annyit mutatok nektek, nem tudom mennyire látni, egy kis szaftosságot, játékos szaftosságot benne hagytunk. Na, ez nagyon fontos. A 6 szem szegfűborsót természetesen ki fogom lapátolni belőle, de látjátok, nagyon-nagyon könnyen megtalálható. Fantasztikus ízű lett. Azonnal mutatom a libát, nem kell sok már neki. A krumpli áttörése, igazság szerint meg se kéne mutatnom ezt nektek, egyértelmű, azért megteszem. Hoztam egy burgonya nyomót, át fogom törni, és lényegében, mint említettem, erre kerül a nagyon-nagyon kellemes hagymás keverék, egy pici petrezselyemmel, ha kell, akkor sóval, és egy pici borssal. Ezt nyugodtan előre össze lehet törni, félre kell tenni. Mutatom nektek, hol tartunk. Sütőt nem kapcsolom ki, mert azonnal tolom vissza a színsütés miatt. Na most ebben a helyzetben nagyon óvatosan tudjátok,
és látjátok, bent voltak a gőzök, bent tartottuk a gőzöket. Nagyon-nagyon pompás fóliát elhajítjuk, és lényegében hozok egy spickkanalat, látjátok a tartalmat, vajpuhák a libacombok, egy nagyon-nagyon pici rendet csinálok, és elkezdem hozzálapátolni a krumplihoz a nagyon-nagyon kellemes hagymás tartalmat. Természetesen nem kell az egészet, amennyit csak gondoltok, tegyetek hozzá. Hú, de jól néz ki. Na, ez a fokhagyma szétdurrant, semmi gond. Jöjjön még egy kis hagymucskú, innen is elveszünk, mert itt nagyon szépen összetömörültek. Aki szereti a hagymás tört burgonyát, az imádni fogja. Ezzel a kellemes kis libazsírral együtt természetesen. Na, körülbelül ennyi. Nem, még egy kicsi, mert szeretjük. Annyit fogok tenni, hozok egy pici színes borsot, hozzálapátolok, és jöjjön a petrezselyemnek egy nagy része hozzá, körülbelül ennyi, és ismételten csak a fokhagymák miatt, tudjátok, nem lettek megvágva, egy nagyon-nagyon picit áttöröm az egészet. Mutatom, hát ez valami fenséges. És lényegében a hagymás tört burgonya el is készült, meg lehet kóstolni. Ugye a főzésnél hozzátettem egy evőkanál sót, tehát én azt gondolom, hogy nincsen már rá szükség, de a precizitás miatt kóstolunk egy nagyon picit. Teljes mértékben tökéletes. Na, félretesszük, és tálalás előtt, ahogy szoktam, épp egy nagyon picit át fogom pirítani. Tovább is léphetünk, elrendezem a combikákat, húj, de nagyon jól néznek ki. Megyek, bocsánat, és egy kanállal éppen minden combot le fogok fényezni. Dugom vissza a sütőbe, 195 fokon, bocsánat, elment a hangom, 195 fokon, gyönyörű szépen pirosra fogom sütni. Na, megakadt a krumpli a dolgomon. Nagyon-nagyon jól néz ki. Ennyi. Nézzétek meg, kezit csókolom, tolom vissza, 195 fokon, és készen fogom sütni. Amikor tűzpiros, teljes mértékben elkészült. 25 perc elteltével mutatom nektek a libacombokat, szépségesen megsültek, és ebben a pillanatban, ilyenkor, amikor ki szoktam venni, jöjjön még egy utolsó fényezés, természetesen hamarosan visszamelegítem a káposztát, mutatom, jöhet a hagymás tört burgonya, nyilvánvaló egy picit oda fogom pirítani, és lényegében tálalunk. Csodálatos lett. Ennél jobban nem szoktam megsütni, akkor már kiszáradás fele mennénk. Pompásak lettek. Nagyon-nagyon szépek. És természetesen ezzel a hagymás zsírral még meg lehet locsolni az ételt, miután ki van tálalva. De másnap akár föl is lehet tunkolni friss kenyérrel. Na, ennyi, hamarosan tálalunk. Csodás libacombok. Nagyon sok szeretettel mutatjuk nektek a kitálalt mártonnapi libacombokat. Hogyha meghoztam hozzá a kedveteket, próbáljátok ki. Nagyon egyszerű a recept, érdemes hozzápakolni ezt a nagyon kellemes kis almás káposztát, nagyon pici szegfűborsa, higgyétek el, fantasztikus ízeket kölcsönöz az ételnek, és természetesen a hagymás tört burgonya. Ugye ez nem egy hagyományos hagymás tört burgonya, amikor egy pici hagymát lehúztok egy kevés zsíron, hanem a libazsírba sült, tehát nem mindegy milyen hagyma kerül a krumplihoz, petrezselyemmel, jóféle ízekkel, én azt mondom, ott a helye az asztalon, és tényleg a maga egyszerűségében én azt gondolom, hogy ezt mindenki el tudja készíteni. Az időket be kell tartani, nyilvánvaló, ez a 120-130 perc hőkezelés kell,
jól lezárt tepsibe, tehát a gőzök maradjanak benn, és utána természetesen, mint mutattam, egyszerűen csak színt kell sütni rá, az 25-30 perc. Ha tovább sütitek, félő, hogy elkezd kiszáradni, itt azért nagyon-nagyon nagy hangsúlyt kell fektetni, hogy a liba maradjon kellemesen szaftos. Jóféle kovászos uborkával és a kinyert hagymás zsírral fogom tálalni, pontosabban már kitálaltam, na de ezek most hamarosan szétmennek tányérra. Na fogadjátok nagyon sok szeretettel, fogyasszátok el nagyon jó egészséggel, mindenkinek nagyon boldog Mártonnapot kívánunk, hamarosan ismét jövünk egy finomsággal. Szavaztok, jó egészséget hozzá, sziasztok!